Sziasztok, lányok itt! Zolika GTR. Itt van egy régi haveromnak a videója, vagyis egy szokásos haverom, az Attila. Nem baj, most arra kért, nekem tegnap már mert én nem válaszoltam neki a tegnapi üzeneteire, nem tudok kimondani. Nem baj, na mindegy, az a lényeg, hogy kért, hogy reagáljak arra az 5 hónapos videójára, de mindegy is, nem is szaporítom tovább a szót, nézzük is. Jó, hogy. Várjátok, itt van ugye a régi karakterem, vagyis a régi énem, de mindegy is, majd később is, de mindegy. Az a lényeg, hogy nem én vagyok már ennek az én szereplője, hanem én már másik szereplő vagyok ebbe a sorozatba. Egy olyan kis gonosz, de hogy milyen vagyok? Hát, Attila az már hamarosan el fogja mondani. Hát igen, jól kezdődik mindig a nap, hogy tudod, vagyis tudjátok, hogy mindig kezdődik a nap, hogy felkeltek, dasisztok, reggeliztek, minden. De mindegy is, első csata, például ezt írta ki. Ami hát igen, jó lett amúgy a rajz, ja. Hogy vagytok, srácok? Jól vagyok. Látjátok? Itt van amúgy a régi karakterem, de már nem én játszom, hanem egy másik gyerek. Amit már mondtam ugye az előzőben is, amit az előbb is említettem, hogy nem én vagyok most ez, én egy másik szereplő vagyok. Te? Jól. Máté, te? Én jól vagyok. Te mit csinálsz? Szeretnél valamit? Igen. Wow! Itt van egy gonosz, wow! Vajon ez ki lehet? Nem baj, ez jó lesz az. Elővette a csákányát, majd bányászni. De tényleg, nagyon király ez. Figyelj, betöltek a bankba. Nincs csak egy kis híradó. Egy kis híradó. Hát tényleg jól átalálta ezt, jól átalálta. Amúgy, ha jól értem most Attilának az ilyen kis filmjét. Például ott van az a hős csapat, vagy nem tudom mi a nevük, csak annyit tudok, hogy hősök. Ők a főszereplők. Majd úgy majdnem a főszereplők. Aztán van az a, nem is tudom, az a gonosz, az a lila ember. Nem tudom. Vagy rózsaszín, mindegy az. Az a lényeg, hogy na. Ebben a sorozatban azt akar elérni Attila, hogy például úgy nem tudom elmondani, mert nekem úgy nem mondta el, ahogyan látom, nem mindegy. Az a lényeg, hogy ebbe vannak ugye a főgonoszok, ugye azok, akik voltak, én is, mivel hogy ugye nem találtak meg még akkor majdnem 2 évben, de nem baj. Az a lényeg, hogy ne cseréljétek mi az én nevemet egy másik gyerekre. Na nem baj, az így is jó. Hát legalább van azért, hogy is mondjam, a gonosz szerepem. Nem baj, az a lényeg, hogy jó. Az ismeretlen behatoló megtámadkozott dolgozókat és a bent tartózkodó civileket. Hát az tényleg durva, nagyon durva. Nagy eséllyel rablási szándékkal érkezett a bank területére. Eddigi források szerint. Bankot rabolt? Vajon mit akarhatott volna elrabolni az a valaki? Mindegy. Hamarosan újságban kiderül. Na, nézzük is tovább. Mint egy civil sérült meg a rablás következtében. Több információval majd később jelentkezünk. Állítsuk meg! Na látjátok, itt van... Na. Itt is van a csapat. Vagyis már nem a teljes csapat. Na mindegy, az a lényeg, hogy például ott van a régi karakterem. Amit már, ugye már mondtam nektek, vagy kétszer is, hogy nem én vagyok az. Nem mindegy, az a lényeg, hogy jól lett Attila, az a kis animációd, gratulálok.
Na, gratulálok. Gratulálok, hogy ilyent össze tudtál hozni. Na. Igen, itt van az a lila ember. De vajon ki lehet? Már amúgy is az. Ha Attila úgyis ezt folytati, akkor hamarosan kiderül. Na hát, valaki lopja a dolgokat. Ti, kik vagytok? Mi csak a hősök lennénk. Mi csak a hősök? Csak hősök? Ó, Attila, nem tudtál volna inkább valami jó nevet kitalálni ezre. Jó van az. Valami, azt tudom, hogy hősök, de a neviket, a csapatnak a nevét kellett volna azért valahogy kitaláljad. Nem mindegy, így is jó. Gondolhattam volna. Például elkapta, mi az már? Zolinak a kezét. És például feján vági. Azzal a nem tudom mivel, de a közékóban is ilyent használtok. Gyengék! Mi az? Az a lila. Szóval, ha jól értem most Attila, például annak a gonosznak a kezébe jut, vagy akármilyen gonosznak rosszra használja, akkor a világnak annyi lesz. Végre! Megvan! Nem viszed el! Azt a... Hát az tényleg komoly lett. Viszlát, hősök! Azt a... Hát ez a csáva úgy átűnt, mint Petőfi a ködbe. Ki volt? Nem tudom. Lehet valami újabb gonosz. Lehet! Na, akkor vissza is tértek a bázisra, valamit nem beszélni ott, hogy győzik le a szörnyet? Vagyis a gonosz, na. Figyelem! Mi történt? De komoly vagy, Ati. Tényleg komoly vagy. Valaki megtámadott és elvitte a kristályt a bankból. Kristály? Hát az tényleg komoly. Valamilyen kristály. Miért nem inkább úgy van? Miért nem inkább úgy, hogy... Miért nem inkább úgy, hogy... Nem is tudom úgy. Lila kristály. Inkább ezt kellett volna mondani. A pusztító kristály? Ó, pusztító kristály. Na így már jobb. Igen, azt. Akkor baj van! Miért? Hát mindent elpusztíthat az ember, akivel küzdöttem. És ezt megteheti ilyen szerkezettel. Mi ez szerkezettel? Na mindegy. Az a lényeg, hogy jó. Mondom Attila, jól lett a videó? Meg ez az amaz, de a rázolás ez még kicsit jobban mehetne. Nem baj az. Az a lényeg, hogy jó lett. Milyen szerkezettel? Ezzel a szerkezettel. Mi volt az? Várjatok. Hát ez már mi a szerkezet? Valamiféle mutáns. Pisztoly, kard, minden van ott. Úristen. Ahogyan láthat... Na. Ahogyan láthatjátok, itt van Tarok. Amiben igen, én is ott vagyok valahol, de Attila az már ő is meg fogja csinálni valahogy, hogy én is ott legyek. Például nem tudom, hogy képzelte el a karakteremet, de nem baj az. Megszerezted? Meg. De van egy. És mégis mi? A hős. Jó
Jó van, Attila, gratulálok én ez a kis animációdhoz. Na, én most ennyit szerettem volna abban a mai videóban én mondani, és nagyon gratulálok Attila, hogy ez sikerült. Nem tudom mennyi időbe kellett ez neked megcsinálni, ezt a videót, de nem baj az. Az a lényeg, hogy nagyon jó lett. 10/20-at adok neked, mert a szinkron is jó volt, a történet is jó volt, és stb. Ami jó volt. De minden, én tényleg ennyit szerettem volna abban a mai videóban csinálni. Én Zolika GTR voltam, találkozunk a következő videóban.